Oké. Jó van rögzítve. Gyerünk, Bazsa. Szóval ez fekete valami. Milyen fekete van? Ez a szomorú. Mi? Ez a fekete valami. Ami lelóg? Aha. Az egy fehér szöcsök. Tényleg. Tudom, de meg kell szoknod. Tudod, a pörgőst? Megcsináltam én is. Nem. Az előbb csináltam meg, te neked is menni fog. Gyerünk. Nyugi. Tudod, nyugi. Ugyanaz a méret, mint a most. Nyugi. Nyugi bátyja. Nyugalom van. Tényleg érzem a nyugalmat. Ne mozgass. Jó. Nyugi. Most gyere. tényleg nyugodt vagyok. Gyere ide a közepéhez és onnan. Oké. Tényleg nyugodt vagyok most. Oké. Ugorjál. Ellendős megfordulsz. Oké. Félek, Háttal hogy érkezzél a rosszul kamerára. sül. Mi? Háttal érkezzél a kamerára, ha megkérhetlek. Köszönöm. Oké. Lehet. Ezt előre is megbántam. Gyerünk! Az belegett a kamerát. Ja. Hagyjad már. Jaj, de jó. Most nyugodt. Na most nálam van a kamera. Mit csináljunk? Nincs semmi olyan magas itt, amit mászhatnánk. Ja, Nem találom a gombot.